Tudom, hogy sokan közületek, akik nézitek most ezt a felvételt, reggeltől estig dolgoztok, gyereketek van, férjetek, feleségetek, vagy lehet te, aki most nézel, épp iskolában vagy. Tudom, hogy rengeteg munka és tanulmány van elvégzendő, vagy lehet épp válaszút előtt állsz, és tudni szeretnéd, mi legyen a következő lépés. Bátorítani szeretnélek arra, hogy add oda Istennek mindazt, amit van. Azáltal, hogy neki adod, lehetőséget biztosítasz arra, hogy elkezdjen dolgozni az életedben. Viszont ha nem adsz neki időt, akkor nincs semmi, amire építeni tudna az életedben. Ha viszont adsz neki minden egyes nap az idődből, méghozzá úgy, hogy odahajolsz hozzá. Mit jelent odahajolni hozzá? Azt, hogy teljes figyelmünket őrá fordítjuk jelenlétére. Ha nincs semmi más napirendi pontunk, csak annyi, hogy odahajolunk hozzá, azaz teljes figyelmet fordítunk rá, és ha így adsz neki olyan időt, ami csak is számára van félretéve, akkor elkezdesz tanulni és megismerni dolgokat róla. Ez pedig azt eredményezi majd, hogy elkezdesz érteni az ő nyelvén. Nyelvet tanulunk tehát. Mi a fontos egy nyelvvel kapcsolatban? A nyelv egy olyan eszköz, ami által egy kapott kijelentést lefordítunk, tolmácsolunk. Jézus, amikor eljött, szavakat mondott ki. Sokkal több feljegyzés van szavairól, beszédéről, mint tetteiről. Más szavakkal, Jézus szavai nem jelentett kisebb csodát, mint azok a cselekedetek, amiket tett vagy véghez vitt. Jézus azt mondta, szavaim szellem. Ezzel azt mutatta meg nekünk, hogy ő belénk akarja lehelni életét a velünk való kommunikáció által. Saját nyelvén keresztüli életet, ami által mi magunk is képesek vagyunk életet közvetíteni, átvinni másokba. Bármilyennek is tűnjenek életünk helyzetei, szituációi, mi életet közvetítünk abba a helyzetbe, ami abból a nyelvből jön, ami a tőle való tanulásból, az ő megismeréséből és hozzáhajolásból származik. Hadd bátorítsalak ezért, hogy bármilyen élethelyzetben is vagy, fordíts időt, bármennyit is van abból, hogy odahajolj ő hozzá, és csak fogadd be őt, és tanulj tőle, ismerd meg őt. Ő alázatos és szelíd szívű, és nyugalmat fogsz benne találni a lelkednek. Azért imádkozom, hogy Isten vezessen el téged jelenlétének egy mélyebb megértésére, hogy vonzzon téged magához. Azért imádkozom, hogy reagálj arra az udvarlására, amiben arra kér, hogy válaszd el magad számára, hogy vele legyél, hogy szó szerint húzzon, vonjon magához téged, hogy kettesben akarj lenni vele, hogy egyszerűen csak hajtsd oda fejed mellkasára, más szavakkal teljes figyelmed őrá fordítsd, jelenlétére, hajolj oda személyéhez, és csak maradj ott, időzz ott vele, bármennyi időt is tudsz odaszánni arra, hogy vele légy, azzal lehetőséget adsz neki arra, hogy személyének megismerésére építeni tudja az életedben. Mert teljesen mindegy, mi az életed elhívása, a legfontosabb dolog ebben az életben az, hogy megismerjük Istent. Akár orvos vagy, akár árkokat ásol egész nap, akár csak egy édesanyja vagy, akár iskolába jársz, akár professzor vagy, akárki is vagy, Isten megismerése az első. Leonard Ravenhill azt mondta, egyetlen ember sem nagyobb annál, mint amilyen az ima élete. Hiszem, hogy azt is mondhatjuk, egyetlen ember sem nagyobb annál, mint az Isten ismerete. Egy ember nagysága abban mérhető, hogy mennyire ismerte meg Istent. Akármit is tegyen az ember az üzleti vagy magánéletében, nagysága Isten szemében abban mérhető, mennyire ismeri őt.